484 Anglia. Hol a pokolban van a híres varázslód? Hamarost érkezik, Lancelot. Megesküdött. A második rohamra készülnek. Nincs bennünk fél! Támadás! Íme! Így néz ki tehát a vég! Ja! Ja! A híres varázslód, Merlin, nem segíthet. Többen vannak, egyre 100 jut. Hogy fogjuk ezt túlélni? Fegyvert ígért, hatalmas erejűt. Te vagy a királyom. Életem a tiéd, de ez a Merlin nem varázsló. Ez egy mi haszna korhely. De benyakaltam. Egy búcsúkod. A varázslat igenis létezik. Réges-rég bukkant fel. Egy lezuhant idegen űrhajóban. Ha-ho! Én vagyok az! Szellemek idézője! A sötét mágiák mestere! Van itt valaki? Én vagyok Merlin. Varázsló. Nem rémlik? Kérlek, ne! Megőriztem a titkot, tényleg, ahogy ígértem. Senki nem tudja, hogy létezel, senki! De ezt meg kell értened. Mi, britek, áldásharcot vívunk. Világvége, meg minden. Komolyan. Éppen most zajlik odalent, mi meg itt. Ez borzasztó. Hatalmas egyéniségek esnek egymásnak, és wow, véres. Gyűlölök kérni, de segítened kell. Nincs bűváj, nincsen varázslat. Vonuljunk vissza, ha élünk, még harcolhatunk. Nem! Áldozat nélkül! Nincs győzelem! Ez kész őrület. El fog jönni. Jól van, igazak a vádak. Hazug vagyok, sarlatán vagyok. Egész életemben csaltam, de hogyha csak egy percre is jobbá tehetném a világot, odaadnék mindent, mindent! Az italt és a pénzt, a nők... Italt és pénzt! Nézd, jó emberek halnak meg, hogyha nem segítesz. Asszonyok, gyermekek. Tudom, hogy a világod elpusztult. Sajnálom. De ne hagyd, hogy a miénkkel is ez történjen. Könyörgök. Az őrlovagok átváltoznak. A sárkánynak már te parancsolsz. Ó, igen. Pontosan ez kellene ide. Védd meg a botot. Egy nap a gonosz eljön érte.
tartják századok óta, hogy ha nincs áldozat, akkor nincs győzelem. 1600 évvel később. Az univerzumnak a rejtélyei, melyeket nem lenne szabad megfejtenünk. Én Optimus fővezér vagyok, és ezt üzenem a teremtőinknek. Hagyjátok békén a földbolygót, mert megtalállak titeket. Transformers, az utolsó lovag. Ezek nehéz idők.